Ez egy dezodoros flakon volt, ez egy régi telefonnak a töltője, ez nyomtató festékpatron. Ezeknek az apró alkatrészeknek a pontos összeillesztésével és lefestésével készítette a kiállításra űrhajóját Kovács György. Ahhoz, hogy a makettek élethű modellekké váljanak, kreativitásra, türelemre és alapos előkészületekre is szükség van. Ez egy másfél év alatt készült el. Durván naponta egy-két órát kell vele foglalkozni, és gyakorlatilag saját fejből pattant ki, tehát ez egy nem létező űrhajó, ezt én találtam ki, és ami alkatrészt találok, ilyen hulladékot, azt felhasználtam bele. Versenyautók, kamionok, buszok és az avasi templom. Még a legapróbb részletek is olyanok, mint az igazi. A makettek építését nem lehet elég korán kezdeni. Meg hogy foglalkoztató ez így, szerintem jó móka. Meg hogy lehet vele rendesen játszani, a régi korokat átélni, meg a mostaniakit, szóval ez ilyen jó. A Makett Fesztivált a kreatív alkotó tevékenység népszerűsítésére már 8. alkalommal hozták létre a szervezők. Az ország egész területéről jönnek makettezők, akik a tél folyamán elkészített makettjeiket itt bemutatják, és ugye egy zsűri megállapítja ezek közül kategóriánként, hogy kinek a munkája a legszebb, illetve van egy fődíjunk. A fesztivál nem csupán egy kiállítás, de vásár, bőrze és verseny is volt egyben, amelyre idén több mint 240 nevezett munka érkezett.